He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Na, üdvözlet benneteket, sziasztok, sziasztok! Folytatjuk kalandunkat. Ugye ott tartottunk, hogy ugye azzal lett vége a chapter 1-nek, hogy lelőttük a csúnya pucér pasit. És ő eltűnt. És most innen folytatjuk, hogy mi van. Te. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Igen, és ugye van ez a helyünk a fejünkbe, és itt el lehet ezeket olvasni. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Oké, de azért vannak még itt dolgok. Ez ide jön. Te hova jössz? Ide? Aha. És még ebből van. Jó. Mi van még itt? Rádió, az nem érdekel, és a tévé. Az sem. Jó. Viszont itt még vannak nekem ügyek, amiket ki tudok pakolni. Ez. Igen, hogy ugye átalakult a fiatalember. Igen. Nem oda. Hova tegyelek? Nem oda. Jó, nyugi! Jó. És elvileg nincs több. És Caseyvel kell beszélni. Jó. Mindjárt beszélgetünk és csak hadd nézzek szét. Most így elment a csúnya pucér pasi. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. Igen. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Jó. De viszont előtte én még itt szétnézek egy picit. Heal. Jó. Can't be opened on this side. Oké. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Úgyhogy ne ijesztgessetek már. Két szerencsétlen. Jó.
Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. Hát We'll na. do what we can, man. Jó, hát akkor menjünk. Te. Csóri kapta. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. De most már akkor, hogy megvolt a Dagi, He's dead. most már akkor bármikor jöhetnek? Yeah, right. That's crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the sheriff disappeared? Like magic? Jézusom, ezek idióták. Na jó, menjünk. They're a fine pair. Te mindenki milyen nyugodt? Te ki vagy itt a sötétbe, fiam? Take it easy. Ne szóljál be. Hogy nem akarja valaki, és amúgy tényleg még a kávémat nem kaptam meg. Csak én mondom. Kopasz, nem akarod felvenni a telefont? My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Jó. Jó, valaki felvette a telefont. Na menjünk akkor. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Anderson. Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. De amúgy... We'll actually find Nightingale at the lake. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Jaj, menjünk innen. Nem egyzés. Mercado won't roll over on the issues. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Mondom, erre még nem tudok menni. Ez ami temetkezési hely. Ja. Na várjatok. Azt mondja, hogy térkép. Arra még az le van zárva. Ott a kocsi. Jó, rádió nem érdekel. Most azt nem tudom, hogy mennyire éri meg vajon már nézelődni, meg lootolgatni. Nem ezt? Hogy most menjek vissza. Ja, és akkor... Hát a Sheriff Station... Vártak, ezt megnézem. Most, hogyha... Ja, hogy fejleszteni kell a fegyókat, mert szerintem fontos lesz és kelleni fog. Na várjatok, ott arra a templom.
Józsi csinálja a kerítést. Most, hogyha ide bejövök, erre I'm not felé. done here yet. Igazán nem mehetek. Még. És akkor dönts már, merre mehetek? Az zárva, az ott mi az? Ez zárva, meg ez el is eladó. Ez mi? Fishing gear, gardening, ez ilyen... Tehát arra föl még nem mehetek. Az le van zárva. Ott a városháza, az még le van zárva. Arra van a... Mi van arra? Itt a bank. A bankba még nem lehet menni. Mi van kiírva? Aha, tehát be van zárva a banka. Hát mondjuk nevezzük szüretnek, de nem az amúgy, tehát ez ilyen... Hát nem, az Oktoberfest csak szarvasokkal. Ott van valami kert. Az valami park. Igen, ezek még itt le vannak zárva. Itt van valami park. Nem, amúgy izéket nézegetnék, lunchboxokat, hogy nem-e van. Mert abban ugye fontos fegyver upgrade-ek vannak, ami szerintem kelleni fog. Meg hát lőtt. Quiet here now that Hubert and Hester flew over the Rainbow Bridge. Do you fellows ever miss them? Jó van. Another one of those lunchboxes. Na mondom, de hol van? Ha? Köszönöm, hogy szóltál. Jó. 5. Mennyink van már? Várjál, ezt hova kell rakni? Majd mindjárt kiderül. Aha. És itt van, hogy mennyi van. Tehát van még, akkor lunchbox. Szóval mennyi cuccom van nekem ehhez? 13. Na, akkor egy upgrade-et már tudok csinálni. A pisztoletához. Több lőszer. Hát nem tudom. Vegyem meg valamelyiket ebből, aztán a lós. Vegyük meg a stunt. Saga Okay. was sure she had hit the Taken in the head, but had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. This time, the Taken staggered. Jó. Oké, megvan az első upgrade. Yes. Jó. Na nézzük, van még? Itt valahol. Itt szerintem akkor már nem lesz. De most még az egész város nem tudom bejárni. Nének elkergetik a madarait. Elkergettem, bocs. Jó. Nem lehet biciklizni? És akkor még szerintem arra sem mehetek. Kutya! Van egy nézd, hogy akkor még én arra nem mehetek. Még arra már véges a tucnak. Na jó, akkor egyenesen végig megyek, ugye ez még itt szerintem le van zárva. Mert most vissza kell menni a... De majd!
Wellness Center. Oh yes. Na jó, menjünk. Menjünk vissza a kocsihoz. Arra még nem mehetek be. Itt voltam már bent. Ha be lehet jönni. Nem lehet. Hátra megint nem mehetek. Jó. Akkor menjünk tovább. Jó napot! Mondjuk lehet, hogy hagytam még ki lunchboxot, biztos. Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. A kerkem, aha, tehát a kárra, tehát a kocsival, tehát a kocsi tulajdonképpen a fast travel. Or maybe 3. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Tehát akkor, igen, ebben nem voltam biztos. Tehát az a Nightingale üldözött engem az egybe. Ó, szív. Igen. Mi ez a The furgon? bridge says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Most elindultunk Nightingale felé? Hát ez nagyon jó. Na várjál. Itt a shortcut. Ott a murder site. És vannak érdekes dolgok. Aha. De mi van, ha én megint erre akarok menni? Mert nem tudom, hogy mindenhol szétnéztem-e. Golden Lake Rental Cabins. De arra nem is lehet menni. Ami kezd lemenni a nap, úgyhogy nagyon jó lesz. Még megyünk a csúnya pucérpasi után. Micsoda moci. Great. This area is supposed to be close to the public.
Aha, és itt nem lehet Whoever wrote these járművel pages menni. knows what will happen. Because they're behind this. Or Most because akkor they melyik can see úton what's megyünk? coming. Impossible things are happening here. Ja, We're all sorkáton. operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. I've Wow. been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Ó, jó napot! Hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing. Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. Gondolom az lehet a wellness központ. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. That's all I've got for the moment. Csak be tudok nézni. What'd you find there, Stephen? Oké. Hát nem sok minden van itt, jó? Ott meg már voltam. Jó. Na menjünk. Let's get to the murder site, Casey. I'd be happy to get you VIP tickets into Coffee World. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve.
crime scenes drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Igen. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Hát jó. Na jó, volt itt 2 kérdőjel. Az hol van? Az a generász... Ja, az a boltba volt. Na várjatok, azt viszont én meg akarom nézni először. Lehet, hogy nem néztem jól szét. Mármint a bolton belül. Azt mondja, hogy hol lehet itt. Nem mindjárt jönnek Józsefék, na várjatok. Egy itt van bent, egyből. Én azt hittem, már mindent néztem, vagy mindent felvettem, de... Várjál csak. Egy kicsit jobbra. Mi van itt? Nem értem. Jó, és a másik cucc? Az valahol itt van? Na csak ez is itt van. Ezt meg már néztem. Hűha! Ezt tudjátok mi? Na jó, hát akkor visszamegyek. Hát passz, nem tudom. Na Johnny. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time? De várjatok, mert itt van még egy cucc. If anything comes up, I'll radio you. We've seen this symbol before. Good eye. Na hála jó Istennek, most már esik is. A legjobb.
Milyen rohadt jól néz ki amúgy. Fogadjunk, hogy a lámpa fele visz. Te. Na jó, azért szeretném tudni, merre megyünk. Aha, felfelé. Mindjárt lemegy a nap. Beindul itt mindjárt a buli. Úgy érzem, srácok. Fel tudok menni, de szerintem ő nem arra ment. Nem hát. Vissza a tóba? The tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Bazd meg, de megijedtem! A kurva életbe. Na most beszartam. Hű te! Merre tudok menni? Ott van izé. De hova lett Casey? De jó. Muszáj víz felé menni, úgy látom, igen. Na menjünk akkor. Valamit hallottam. Ezt a táblát már néztem. What is that? Seems like it's reacting to the light. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. Ja, hogy... The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Igen, csak ugye az a baj,
Igen. Think. Nem. Nem. Igen. Mi van veled? Hmm. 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 Witch hat. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. Kit tudok Nightingale-t tudom profilkolni. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? I need to find the witch's hut. Na várjál. Az hol is van? Tőlem. Witch sign. Igen, itt elmegyek jobbra, és ott lesz fent. Itt fel tudok mászni. Hogy tessék? De amúgy hova lett Casey? Na mindegy. This is the witch's hut. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. De most itt vagyok, és akkor mi van? Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay, I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Aha, akkor keresnem kell egy fuse-t, és azt hol kell találjak? Lehet, hogy akkor most találnék egy fuse mondjuk itt a táborba, ahol már egyszer nézelődtem. Csak ugye nyilván akkor még nem adtak. Ugye ez a baj, hogy mindig előrébb megyek. This fuse is busted.
Ezt már láttam. Igen, ezt már olvastam, mert itt már fent voltam. Csak hogy akkor még ezek nem voltak This one looks itt. good. People should really stop littering, though. Jó, megvan a fuse. Szokásos horrorjáték amúgy csinálj fényt, de itt meg főleg kell. Igen, ezt már kinyitottam. Jó. Na menjünk. De amúgy, most mondjátok meg őszintén, van egy elemlámpám. Minek csináltam bent? Fényt. A jó öreg termosz? A jó öreg kávés termosz. Ó, és tudok menteni. Mentünk egyet. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Csak nem jön be ide addig senki. Amíg gondolkodok. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Nem? Akkor ide? Aha. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Aha, kell a szíve a csávónak. Ahol a szíved? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Micsoda kurva jó képességeim vannak. I need to check the general store for the heart. Na baszki, jó, hát akkor vissza kell. I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Nagyon jó. Cuki volt a játék, meg írta, hogy ne felejts el gyakran menteni. Oké. Akkor ha találok kávétermoszt, ott tudok menteni. Na jó, akkor vissza kell mennem a kocsihoz, ugye? Tulajdonképpen, tehát akkor itt le, jobbra, ott lesz a... Ja, nem, egyenesen le, a boltba.
Itt is vajon belassul, mikor jönnek majd Johnnyék? Szerintem egyébként most már időszerű lesz. Mi, hogy Nightingale-t már kétszer fejbe lőttem. Engedtünk a boathoz. Na jó, szerintem töltök HP-t. Kezd fújni a szél. Kurva jó. Töltsünk HP-t. Vagy itt a fényben nem töltök HP-t. Az baj. Akkor viszont. Vagy csak ott nem tudnak megtámadni. De várjatok már, akkor hogy töltök HP-t? Jézusom. Az ajtó eddig nem volt itt. Csak nyugi. Csokolom. Én csak a szívet szeretném. De most komolyan. A hűtőbe. Oké. Melyik hűtőbe? Hú. A kurva faszba. Na jó. Tehát. A kurva anyádat. És akkor most tudom ugyanúgy lőni. Te. Jó. És ugyanúgy kell csinálni, mint a izébe. Ott a szív. Tehát ugyanúgy kell csinálni, mint a... Igen. Adjál HP-t. Jó. Ez mi? Erre painkillers. Ó, jó, hogy ez így működik. Aha. De várjál. Hogy tudom megcsinálni, hogy... Tehát ez a traumapad, ez többet, hogy hívják hol. Na várjál, ezt hogy tudom kitenni? Quick slot. Mondjuk lesz lefelé. Jó. Az elemet automatikusan beteszem. A handgun ammo oké. Ezt viszont én most még megeszem. Jó. Tehát ugye az egybe, ha simán rávilágítottam, akkor is csesződött. Itt viszont nem. És ez gond. The text on the heart is clearer now. Legible. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream.
And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Na, az mi? Jaj, de jó. Ez az. Ez az. Ez mi? Ott a Soti! Ne bazd már meg. Check with Lady Fortuna at the counter. Jó, abba a pillanatban. Lady Fortuna at the counter. Hova Lady Fortuna? Lady Fortuna? Hova Lady Fortuna? Csókolom. Most ott nélkül nem megyek el. Várjál, azt mondja 705 lehúzva, 717 20. Don't forget update code. Ja, hogy akkor ezt most így matekoznom kéne? Várjál, 5, 13, 17, 23, 5, 13, akkor elvileg 7, 7, 39 vagy 7, 45 a kód. 7, 39 vagy 7, 45. Nekem kell a Soti, srácok. Azt mondja, hogy 7, 39. Abba a pillanatban Soti. Nagyon jó. Uaj. Szét lettek szexuálva. Igen, és a Sotit kitesszük ide. A pisztolyt meg kiteszem ide. Tudjátok, Last of Us. Ha megfigyelitek. Ez a heal. Nagy fegyver. Oké. Jó. De Last of Us-ba hogy csináltam. Jó. Akkor most vissza kell menni a kunyhóba. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. Jó, felmegyek? My way back. Nem. Any city in America I can get through drunk. Itt ezt kerüljük meg a másik irányba. Damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. Itt, ugye? Igen, és az első lehetőségnél fel balra, és akkor ott lesz a izé. Jó. De viszont ha így nem, hogy hívják volna, ez így viszont nem jó. Hogyha így nem bántódnak.